Péter ügyvezető, kereskedelmi céget vezet, és van egy problémája. Őszülni kezdett, mert volt egy vállalatirányítási rendszere, de érezte, hogy nem az igazi. Rugalmatlan, nehézkes volt és drága is. Péter ezért úgy döntött, jobb megoldást keres. L-Link ASP szolgáltatásra váltott, mert így egy valós idejű kereskedelmi fókuszú vállalatirányítási rendszerért kis havidíjat fizet nagy beruházás helyett. Így jobb a cashflow-ja, valós idejű a controlling, optimálisak a készletei, és adatai biztonságban vannak. Azóta jobban megy a cégnek, és Péter sem őszül tovább, pedig kevesebbet költ informatikára, csak jobb informatikára költ. L-Link ASP az őszhajszálak ellen.